A Geszti óvodában nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy a nemzeti ünnepeinket megismertessék és megszerettessék a gyerekekkel. Az óvoda minden évben nagyon komolyan készül az ünnepségre. Ezen a napon minden kisgyerek ünneplőbe öltözve kokárdával a csoportokba ünnepel, utána pedig együttesen, más óvodák társaságában az udvaron, közösen a tatai katonazenekar adja meg, teszi föl a pontot az igre, és ezzel zárjuk ünnepségünket. Nagyon fontos múltunk ismerete, hagyományaink. Először is nemzetértékeinket, jelképeinket, a zászlót beszéljük meg, színeit, a kokárda színeit, hogy hogyan jött ez létre 166 évvel ezelőtt a márciusi ifjak körében, ugyanis akkor Petőfi Sándor felesége, Szendrei Júlia adott először férjének ilyen virágcsokor alakú kis kitűző kokárdát, és ebből lett a hagyomány. Viszont a nemzeti szín már Mátyás királyunk idejében is megjelent, Pecsét Zsinórján, és onnantól féltve őrzük ezeket az értékeket, és nagyon fontosnak tartjuk, hogy a 3-7 éves korú gyerekek ezt megismerjék, és ezt vigyék magukkal, őrizzék a magyarságot szívükben. Mennyire élvezik ők ezt az egész felkészülést, ezt az időszakot? Van-e valami különbség a többi ünnephez képest? Gyűjtőmunkát végzünk, katonákról, mindenféle egyenruháról hozunk be könyveket, nézegetünk képeket, kiszínezzük őket, menetelünk a csoportba zenére, szép ruhába öltözünk, és a gyerekeknek nagyon fontosak ezek a dolgok, és ők ezt eljátsszák. Eljátsszák, hogy mi történt akkor, és ha úgy vannak felkészítve, és úgy van elővezetve az életkoruknak megfelelően, akkor ezt nagyon tudják élvezni és értékelni, és ebből nagyon sok pozitív dolgot merítenek. Minden csoport elkészült a jelképekkel, mint a kokárda, a csákó, a nemzeti zászló, és ezekkel feldíszítettük a csoportszobákat. Dalokat, mondókákat, verset is tanultunk, az ünnephez illő dalos játékokat is játszottunk, és így köszöntöttük, vártuk a közeledő nemzeti ünnepünket. A műsor legkiemelkedőbb része idén is a dandárzenekar összeállítása volt. A zenészek már 8. alkalommal színesítették indulóikkal az óvoda március 15-i ünnepségét, amely a gyerekek számára így még emlékezetesebb lett.